emlékeztető, mint több gondolatébresztő képekből álló kiállítás vezette fel a bukovinai gyökerű székelyek szokásos nagy magyarországi ezévi találkozóját az állandó helyszínül szolgáló Bonyhádon. 30 éves jubileumához érkezett az idén a nemzetközi rendezvény sorozat. És ebben Bonyhád nem csupán egy helyszín, hanem a katalizátor szerepét tölti be már évtizedek óta. Mint a székely népcsoport magyarországi fellegvára, nem ok nélkül, hiszen itt, illetve környéken él a legtöbb bukovinai gyökerű székely Magyarországon. Bonyhádiak nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a fesztivál magyarországi helyszíne a városunk, és igyekeztünk minden megtenni annak az érdekében, annak a sikernek az érdekében, hogy ez a hétvége is nagyon jó sikerüljön, hiszen 30. jubileumi fesztivál lesz a mostani, és már év elejétől készültünk erre, és szervezzük, nem csak maga az önkormányzat vállalt ebbe szerepet, nem csak szervezőként, hanem támogatóként is, hanem természetesen a bukovinai székelyek országos szövetsége elnök úrral és a sok-sok segítőivel, munkatársaival. A bonyhádi kötődésű, ma már a nemzetpolitikáért felelős államtitkár Potápi Árpád János feletté büszke arra, hogy tevékeny részese lehetett már az elején ennek a népcsoport megmaradásának kultúrája továbbvitelét valóban jó szolgáló, nagy hatású, háromnapos rendezvénysorozatnak. A bukovinai székelység bár szét van tagolva, hiszen Dél-Erdélyben, az Aldunánál, Szerbiában, Vajdaságban és Magyarországon élünk, de a mi csoportjaink is ez alkalomból tudnak találkozni, tehát itt vannak a határon túliak közül Maros-Ludasról, Csernakeresztúrról és Pancsováról is. A bukovinai gyökerű lengyelek, románok és ukránok részvétele teszi igazán európaivá, mi több nemzetközivé a fesztivált. Bonyhád innét is választott már magának testvérvárost. Úgyhogy ilyenkor ez alkalommal is szoktunk találkozni, és örülök annak, hogy ez a 30 esztendő, ami eltelt és egy hosszú utat járt be a fesztivál a fennállása óta, azok az alapcélok, amik megfogalmazottak a kezdetekkor, azok mit sem változtak, aminek a lényege az, hogy a Bukovinában élő, egykor élt és ma élő népcsoportok, nemzetiségeknek a szokásait, a kultúráját, a hagyományait megismertessék a táncon, az éneken, a zenén keresztül, és ennek a helyszíne a mi városunk, úgyhogy ezt mindig örömmel fogadjuk, és bízunk benne, hogy nagyon sokáig így lesz még. A fesztivál látványos eleme a második napon szombaton sorra kerülő Bonyhád belvárosában zajló felvonulás. Gyönyörű népviseletek, az aszfalton rögtönzött zenés táncos bemutatók, gyerekek és felnőttek lélekben is összekapaszkodó együttes jelenléte. Állandó szemkontaktus az útszélén őket nagy-nagy szeretettel fogadó és irántuk nagy érdeklődést tanúsító emberekkel. Erről indult az egész dolog, a Bukovina Fesztivál, hogy valamikor Bukovinában együtt élő népek közös találkozója legyen, és azokat az értékeket hozzák, amit még valamikor együtt élve megéltek. Természetesen azóta már felnőttek, meghaltak sajnos azok az idősek, de úgy gondolom, hogy pont ez a lényeg az egésznek, hogy mindig tovább tudjuk örökíteni azokat, amiket őseinktől kaptunk. Vannak ugye Aldunáról, tehát például Pancsováról, vannak Déváról, Csernakeresztúról, Maros-Ludasról, ahol viszont ugye már tulajdonképpen a valamikori bukovinai székelyek leszármazottjai, hiszen a bukovinai székelyekből tevődött össze, hiszen több kirajzás volt ugye a Bukovinából, és így jött létre akár a pancsovai, vagy aldunai úgy mondjuk, illetve a dévai csernakeresztúri rész, ahol tulajdonképpen még mai napig is, hát azt tudjuk, hogy természetesen csak magyarul beszélnek. Örömünkre. Szinte minden csoportban fellelhetők fiatal táncosok, már a gyerekcsoportok száma jelenléte mutatja, nem volt hiába való az elmúlt 3 évtized munkája, a székelység kultúráját az új generációk nem csak megőrzik, hanem ugyanolyan felelősséggel át is adják azt, mint elődei tették, elsősorban az elmúlt 3 évtizedben, amikor már ezt szabadon és nyíltan tehették. Törekednek mindenképpen a hagyományápolók az eredetiségre. Az jöjjön vissza a zenében, táncban és a mindennapok kultúrájában, amit őseik a Mádi falvi veszedelem után megtartottak, illetve magukkal vittek. Azokat az értékeket, amit 1764-ben tulajdonképpen magukkal szívtak és magukkal vittek, hiszen Háromszék és ugye a Csiki medencéből onnan azok az valamikori helyek, ahol laktak, és azt megörökítették, tehát tulajdonképpen az a fajta polgáriasodás, ami esetleg ott már bebetört, mivel elszigetelt részen voltak ugye Bukovinában, ott megőrizték ezt.
Vannak visszatérő fellépők a bonyhádi találkozón, itthonról és külföldről is, de új csoportok is érkeznek minden évben. A változatosság nem csak a szép számú közönség igénye a felvonulást azonnal követő színpadi produkciók láttán, ez viszi előre a fesztivált, a székely gyökerek erősítését. Lehetőleg más műsorszámmal, ha van mód rá is lehetőség, akkor máshonnan, hiszen ez egy rotációban úgymond elkezdődik például Lengyelországban, a helyszín utána folytatódik, csak mondjuk Bonyhádon, ez mind Bukovin Fesztivál része, ugyanúgy utána Ukrajnában, majd folytatódik Lengyelországban, illetve Romániában. Tehát ez egy folyamatos, tulajdonképpen egy átölelő az egész, tulajdonképpen nyári időszakot átölelő programsorozat, ahol innen mennek csoportok ugye azokra a helyszínekre, valamint azokra a helyszínekről jönnek csoportok, és egy színesítik tulajdonképpen az egész programot. Érdekes a népviselet azonossága, és egyben különbözősége is, amit csak a bennfentesek vesznek igazán észre. Most már a lehetőségek diktálnak, de régebben ugye megvolt annak a konkrét meghatározott dolga, hogy egy idős mit viselhetett, egy fiatal mit viselhetett, milyen öltözetben volt. Ugye ez minél fiatalabb, annál inkább piros, meg az élénkebb színek voltak. Ahogy idősödtek, ugye akkor inkább a sötétbe átmenő volt. Sőt, ha már nagyon idős, az szinte fehérbe volt, hogy akkor megfordult. Tehát ezeket az volt lehetőség, hiszen anyáról vagy apáról, tehát ezek az öltözetek ugye megőrizték. A csizma sem úgy volt, hogy na most megvan, és akkor voltam, amikor levették, és amikor a templomba bementek, akkor felhúzták a csizmát. Tehát vigyáztak rá, megőrizték, mert az egy ló ára volt. Bukovinához való ragaszkodás, de nem minden áron. Az Országos Székely Szövetség igyekszik minél jobban kitárni azt a bizonyos székelykaput, behívni azokat is, akik vitathatatlanul székely leszármazottak, és fontos számukra a népcsoport jelene, jövője. A hívogató szóra az idén is megjelent, és az Országos Szövetség tagja is lett, az Erdélyi Magyarok Tolna megyei közhasznú egyesülete. A szervezet tagjainak 90%-a székelynek vallja magát, és ők is éppen 30 évesek. Hagyományaink, kultúráink hasonló, mint a bukovinai székelyeknek. A történelmünk nem teljesen, de úgy gondoljuk, ide tartozunk, ezért mi is csatlakoztunk a bukovinai székelyek szövetségéhez. Ezúttal a kajdacsi, a tolnamözsi, a szekszárdi fellépők mutatkoztak be a nagy színpadon, de ennél több települést vonz az egyesület, s a fesztivál jóvoltából, mint azt megtudtuk, újabb fontos ismeretségre, mi több kapcsolatokra tettek szert. Barátságok jönnek létre, ami nagyon fontos. Találkozások, hiszen vannak olyan ismerősök, itt találkozok olyan ismerősök, aki 30 éve nem találkoztam, és most találkozok. Tehát ez egy pozitív feltöltést ad az embereknek. Szükség van erre. Ugyanmit jövőre, meg esetleg elmennek, ha lehetőség van rá, Ukrajnába, Romániába, más, úgymond nemzetközi székely találkozóra? Igen. Tehát részt fogunk venni a rendezvényeken, és biztos, hogy ahol lehet, megjelenünk. Én azt mondom, bukovinainak nem születni kell ma már, hanem hozzá kell válni. Tehát azt a kultúrát megtisztelem, megtanulom, és törekszek, akár bukovinai székely vagyok, akár nem, törekszek minél jobban és minél mélyebbre ásni, hiszen nagyon sok értékeink vannak, amit úgymond rögzítettek, ami által van lehetőség arra, hogy tovább jöjjön.